A Rádiókonyhában Király Linda a vonalban, akit énekelni már nagyon sokszor hallottunk, magáról mesélni, a smink titkairól, a hajáról, de én most inkább a konyháról és a főzésről szeretnélek téged faggatni, mert hogy tudom, hogy szenvedélyesen főzöl, de hogy vajon már gyerekkorodban is elkapott ez a szenvedély, vagy ez így a felnőtt léttel jár együtt? Én mindig is szerettem főzni, de nekem a főzés egy ilyen meditációszerűség volt, tehát hogy ilyen szép nyugodtan, egy ilyen pohár prosecco mellett kitaláltam, hogy mit akarok éppen csinálni, tehát hogy nekem ez ilyen nyugtató hatással volt, imádom a gasztronómiát, mindig is érdekelt, de nem volt igazán rá időm, hogy így nagyon-nagyon belemásszak. Nyilván itt a karantén alatt kezdtem el így nagyon-nagyon-nagyon belefolyni sütésfőzésben, és akkor ugye elvállaltam egy olyan műsort, ugye konyhafőnök, ahol még jobban belevettem dobva a mélyvízbe, de közben tényleg meghozta a szeretetet a gasztronómia iránt. Azóta is főzök, sőt barátnőkkel így heti egyszer összehozunk egy ilyen csajos estet, ahol én tartok ilyen főzőtanfolyamat, és mindenféle újdonságot kipróbálunk. Erről is majd szeretnélek faggatni, de ugye annyira összetett, én azt gondolom, a te gyerekkorod, fiatalkorod, visszamennék egy picit az időben, ugye életed első 16 évét Amerikában töltötted, és hogy ott például milyen konyhát vittetek, egy ilyen vegyeset, vagy csak magyart, hogy főztetek otthon, nyilván anyukád főzött? Hát ez vegyes volt, és az anyukánk az azért nagyon egészségesen, tehát diétásan főzött. Vegyesen volt, magyar volt, amerikai. Anyu csinált nekünk pörkölt kint, ami ugye nem létezik kint, vagy nem szoktak csinálni, meg lecsót, meg nem tudom mit, tehát hogy azért ott volt, és éreztük ezeket az ízeket, de hát Amerikában ugye suliban azért 100%-ban amerikai kaját kaptunk. Sőt, igazából az anyu inkább később kezdett el így nagyon belemászni a főzésbe, most, hogy mikor már elköltöztük otthonról. De most már zseniálisakat süt meg, főz, meg minden. És egyébként volt valami ilyen családi szakácskönyv, amit anyukád magával vitt még itthonról, és hogy a nagy receptjeit elővette időről időre? Ilyesmi nem volt, mert mi általában tényleg így érzésből szeretünk főzni, én is így szoktam. Nem szoktam igazán recepteket követni, pont azért, mert én szeretem keverni az ízvilágokat. Szeretem a különböző kultúrákat, tehát például ugye, amikor a konyhafőnökben benne voltam, a bemutatkozó ételem az egy taco volt, ami ugye egy mexikai étel, viszont maga a belső, tehát az ízvilágok, viszont ázsiai dolgokat vittem bele, mit tudom, én csináltam egy nyitó marha tatárt, vagy csináltam egy, mit tudom én, csilis garnélát, meg csili lájmos, meg korianderes garnélát. Tehát, hogy így szeretem keverni az ízvilágokat, a kultúrákat, úgyhogy nem szoktam így klasszikusan receptből főzni. A nagypapám zseniálisan főzött, úgyhogy tőle nagyon-nagyon sok mindent így ellestem. Készítettetek együtt is valamit, hogy mi az, amiről mondjuk ételről egyből a nagypapád jut eszedbe? Lehet, hogy tök egyszerűnek tűnik, de egy egyszerű rántott hús egy paprikás hagymás tört burgonyával az annyira a nagypapa, hogy hihetetlen, és én a mai napig esküszöm, hogy érzem. Igen, ezt el tudom képzelni. Említetted azt is, hogy anyukád azóta lett igazából még tudatosabb és még egészségorientáltabb a konyhában, mióta ti így kirepültetek, de hogy például az ő betegsége kapcsán volt-e bármi, amin változtattatok, vagy van-e valami recept, amit még abból az időből akkor így elkezdtétek, és azóta is viszitek magatokkal? Hát figyelj, az az igazság, hogy elkezdtünk tudatosabban étkezni, ugye nekem is ugye óriási életmódváltásban vagyok, nekem is sokáig küzdöttem, meg most is küzdök bizonyos hormonális felborulásokkal, agyalapi mirigyes adenomával, inzulinrezisztenciával, tehát hogy azért nekem is tudatosan kell étkeznem. Hát elkezdtünk nagyon odafigyelni arra, hogy minél több zöldet vigyünk be, tehát nagyon-nagyon sok zöldséget, minél több vitaminforrás, nem használunk fehér liszteket, nem használunk cukrot, az, amit belerakunk a testünkbe, az tényleg tápláljon minket, meg gyógyítson, és ne ártson. Tök jó. Sok fogyókúrán vagy túl, de hogy ez az életmódváltás, ez most valami zseniálisan jól működik szemmel láthatólag nálad, és hogy szerinted mi a titka, hogy ez most viszont sikeres? Ez egy nagyon-nagyon összetett dolog. 10 éves korom óta küzdök a súlyommal, és számtalan drasztikus, önsanyargató, kínzó diétát végigcsináltam. Hogyha az ember nem kezeli ki a lelki részét, tehát hogy honnan ered a probléma, én hiszem azt, hogy minden, nem szeretem azt a szót, hogy betegség, de minden állapotnak van egy lelki oka,
akkor onnan ered a jójózás, tehát vissza fog jönni az a súly. Ez azért volt más ez az egész mostani életmódváltás, hogy elkezdtem párhuzamosan kezelni. Természetesen meg volt a műtét, és gyógyszereket szedek az állapotomra, de nagyon-nagyon-nagyon fontos volt nekem, hogy a lelki részét kezeljem ki, meditáljak, rájöjjek arra, hogy honnan ered ez az egész, mert minden lelki dolognak van egy fizikai tünete, és most is az van, hogy még van egy, mit tudom én, 20 kiló, amit leszeretnék adni, de nem görcsösen. Tök jól vagyok most így, hál' Istennek, teljesen másképp látom, tisztelem a testemet, amin végigment, amin keresztülment, hogy itt van, és még mindig itt vagyok, és egészséges vagyok, és tudok küzdeni, és erős a testem, és ezt szeretni kell, meg tisztelni kell, úgyhogy másképp állok hozzá, és szerintem ez itt a lényeg nálam. Illetve másképp állsz magadhoz akkor ezek szerint. Pontosan, pontosan. Szerintem a legijesztőbb dolog a világon a maga a változás, vagy változtatás, és azt merni kell. Soha nem tudjuk, hogy mi lesz a végkifejlet, de én szerintem pont az az izgalmas az életben, hogy nem tudjuk pontosan, hogy merre, viszont eszméletlenül sokat lehet itt tanulni. Tehát nekem is ez volt a legfontosabb dolog, hogy ne féljek a változástól, és merjek dönteni végre. Nagyon örülök, hogy ezt így el tudod mondani, és egyáltalán ezeket így meg tudod fogalmazni. Évesen. Visszatérve a magára a főzésre, mondtad, hogy ez neked egy ilyen zen tevékenység tulajdonképpen, miközben meditálsz. És maga a kreatív folyamat érdekel, vagy a táplálás, az, hogy adni, hogy akkor én ezzel másokat is táplálok? Mind a kettő. Tehát, hogy nyilván az elején, tehát maga a kreativitás volt, ami nagyon izgatott, hogy mit lehet összerakni, mivel amitől izgalmasabb, vagy valami új, vagy valami, mit tudom én, mit találok ki, de utána maga az, hogy embereket hoz össze, és hogy tök jó emlékeket lehet fűzni egy eszméletlenül jó ételhez. Tehát, hogy nekem ez a része is egy óriási nagy dolog ebben az egészben. És akkor ezek szerint ti ezt rendszeresen gyakoroljátok is a barátnőiddel, hogy akkor hetenként tényleg összejöttök, és akkor előre elküldöd nekik a menüt, hogy na csajok, akkor erre készüljetek, és megmutatom, hogy kell egy képviselőfánkot sütni, vagy hogy? Úgy indult el, hogy ők megmondták, hogy mi érdekli őket, és akkor én összeraktam. És akkor van még egy barátnőnk, aki eszméletlenül jó süt, tehát ő konkrétan ezt csinálja. Aha. És akkor ő megtanított engem, tehát kölcsönös a dolog, ő meg megtanított engem az első ilyen makaronomat megcsinálni, ami nem volt egyszerű. Pont a makaronnal kezdtetek az egyik legmacerásabb. De jó volt. Hát nem egy egyszerű folyamat, de szép lett a vége, hál' Istennek. És akkor mondhatni, hogy azóta is rendszeresen készítesz makaront? Nem, Isten ments, mert megenném az összeset. Nem, az csak nagyon különleges alkalomkor. Mindenki érezze magát megtisztelve. Mi volt az, amire legbüszkébb voltál, mondjuk akár a karácsonyi menüben, akár egy bármilyen más menüben? Igen, én szerintem, amiről most is beszélnek, ami nekik nagyon-nagyon ízlett, előételnek csináltam, tehát nyilván hízott kacsamáj, hát persze, hogy kell, csak én másképp csináltam, mert volt alatta csináltam egy ilyen gyömbéres morzsát, tehát mi alatta volt, tehát egy picit édes, picit csípőske, és akkor rajta volt ugye ez a hízott kacsamáj, gyönyörűen kisütve, volt egy ilyen karamellizált alma, és csináltam előző este egy csilis függel csatnit, és akkor az volt még a tetején, az fincsi lett nagyon, és ezt most is akarják